Minden év őszén megrendezésre kerül a 6-os körzet lakossági fóruma. Idén október 17-én csütörtökön lesz. A 2012. októberi fórum témái között elsőként szerepelt a Maglódi úti buszvégállomás helyzete, ami szorosan kapcsolódik a körzetben meghirdetett virágosítással. A Maglódi úti buszvégállomáson szükség lenne a terepszinteket rendezni, illetve nagyon szeretném, hogyha itt is történne egy virágosítás, amihez a lakók nagyrészt hozzájárulnak, és nagyon szívesen részt vennének ebben. Az adventista egyháztól kaptunk ígéretet, hogy ők a virágokat a részünkre palántázzák, és ajándékba adják a körzetnek. Azt kell, hogy mondjam, hogy dicséretes volt, ahogyan nem csak azok virágosítottak, akik eljöttek ezekre a megbeszélésekre, hanem úton, útfélen mindenütt láttam, hogy az árokpartot, a járda mellett beültették az emberek, sőt a Lélekpatak partján is pirosfehér petúniák virágoztak, és például az Árpád közben ott 20 méter hosszan ásta fel az ott lakó tulajdonos a járda mellett a földet, és nagyon nagy terjedelmű, nagyon szép virágokat ültetett, amik még most is pompáznak. Én azt gondolom, hogy tele van a város jó érzésű emberekkel, célt kell nekik adni, meg kell kérni őket szépen, és akkor hajlandóak dolgozni. Nem tudom, hogy ez a régi kommunista szombatok mintájára bevezethető ez, akkor, mert azok azért javarészt elrendelések voltak, most szívességet kérünk az emberektől, és előbb-utóbb be kell látnia mindenkinek, hogy ami Pécser-Rák felé a vízelvezetés hiánya. Felennyi bajunk lenne, hogyha mindenki csak annyi erőt venne magán, hogy maga előtt készít egy árkat. És ez egy szombat-vasárnapi program keretén belül is végrehajtható lenne. De ez még kell egy kicsit az embereknek nyírni, ezt hiszem. Minden esetre én nagy-nagy hálával köszöntem meg minden olyan kezdeményezést eddig, akár a Bobály Marikáék, akár az óvoda, akár ennek a helynek a kifestése, ami szintén felajánlásból történt, vagy a Rádai Gimnázium belső rendbehozatala, ez mind-mind emberi jóindulatokon múlott. A virágosításhoz és parkosításhoz szorosan kapcsolódik az a vágyam, hogy körzetünkben játszótér létesüljön. Ennek első lépései a Kopaszthegy Egyesülettel és az önkormányzattal szoros összefogásban valósultak meg. Szeretettel köszöntök minden kedves megjelentet, köszönöm, hogy eljöttetek, és ezzel kifejeztétek azt a hiteteket, hogy itt már most van egy játszótér. Mert azzal, hogy eljöttetek parkosítani egy játszóteret, amit igazából nem látunk, az azt jelenti, hogy hiszitek azt, hogy itt már most egy játszótér van. Mert ugye a hit az a nem látott dolgokról való meggyőződés. És mi meg vagyunk arról győződve, hogy itt egy játszótér fog létrejönni. Ez pedig ennyi ember kell, pontosan elég ahhoz, hogy megvalósítson egy álmot. És én mindig abba gondolkodom, és abba hiszek, hogy merni kell nagyokat álmodni, mert azok az álmok, azok valóra fognak válni. Idei évi októberi fórum témái lesznek: visszatekintés az előző évben megtörtént munkákra, adventi vásár, utak, Maglódi út, Kopaszhegy, jövő évi tervek, virágos körzet, parkosítás. Szeretném megköszönni mindenkinek, aki az észrevételeivel és a figyelmével segíti a munkámat, és részt vesz a lakossági fórumaimon. Továbbá hívok mindenkit szeretettel egy újabb együttgondolkodásra október 17-én este 6 órától. Ha bármiben tudok segíteni, a telefonszámom és az e-mail címem nyilvános.